meg válaszolj, mert a kérdés most már nem csak rólunk szól. És mégis mától mindörökké én fognám a kezed majd, és így mától mindörökké le is győznénk minden bajt. Mi egy hegyet is elhordunk együtt, mire jó az ellentét, amikor mától mindörökké melletted lenni. Anna, mit csinálsz itt? Ez tévedés. Édes otthon vár, mosoly és napsütés. Igen, de... Tudom, fogadd el, most rosszat lépsz. Ez börtönét, hát jobb, ha tovább mész. És esküszöm, hogy nem vár rátok vész. Rég elért a vész. Tessék, mit beszélsz? Felénk az élet borzasztó. Hogy borzasztó? Erendélben nincs már más, csak hó. Hogy? Valójában jéggel borítottál mindent. Mindenhol. Mindenhol? De semmi baj, megolvaszthatod. Nem tudom. Nem tudom, hogy kell. Biztos tudod. Tudom, hogy tudod. Hiszem, hogy mától mindörökké. Nem tudom miért, de csak is együtt harcolnál. Ahogy ébred a lélek, mert a pont így válik. Az átod sző, és a hó se támad rá. Anna, kérlek meg, még nem késő. Jöjj ne túl sokat csak írd a jó